Sziasztok! Ez a RetroTech Hungary YouTube csatornája. A mai epizódban egy újabb topping dakot veszek górcső alá, mégpedig a Topping D30 Pro-t. Megmondom nektek őszintén, hogy jó technikai paraméterekkel engem már félig meg lehet venni, de mivel nem a műszaki paramétereket hallgatjuk, ezért arra is kíváncsi voltam, hogy hogyan teljesít ez az új dak a Topping D50S-hez képest, ezért a mai teszt egyben összehasonlítás is lesz a két dak között. Ebben a 100 000 forint körüli árkategóriában az abszolút nyerő nálam eddig a Topping D50S volt, de azért előjáróban annyit elspoilereznék, hogy igen, a D30 Pro egy jobb csomag a D50S-nél. De ennek ellenére lehet olyan mértékben a D50S felé dönteni a pályát, hogy ez a különbség marginális legyen, ami azt jelenti, hogy a D50S még mindig egy nagyon jó választás lehet, ellenben a D30 Pro bizonyos pontokon egyértelműen jobban teljesít. Hogy pontosan mire is gondolok, az ki fog derülni a főcím után. A Topping D30 Pro-t én valahová a D70S és a D50S közé raknám, mind az elérhető szolgáltatások, mind a hangminőség tekintetében. Sőt, mivel nemrégiben egy rövid ideig volt szerencsém végre a D70S-t is meghallgatni, ezért azt tudnám mondani, hogy ha nincs szükségetek az MQA támogatásra, vagy a Bluetooth kapcsolatra, akkor egyébként a D30 Pro nagyon közel van a D70S hangminőségéhez, akkor is, ha a D70S kissé más hangzásvilággal rendelkezik. A D70S egyébként jelenleg olyan 100 000 forinttal drágább a D30 Pro-nál, és ekkora különbség a kettő között egyértelműen nincs, ha csak az elérhető hangminőséget vizsgáljuk. Én úgy gondolom, hogy a D30 Pro inkább a D50S létét fenyegeti elsősorban, ezért ahogyan azt a bevezetőben is említettem, elsősorban őket hasonlítanám össze egymással. Egyébként annó a D50S-ről is készítettem egy részletes bemutatót, amelynek a linkjét a videó alatti leírásban is megtalálhatjátok. Mielőtt végigvesszük a technikai paramétereket, fel szeretném hívni a figyelmeteket arra, hogy ezt a dakot a D50S-hez hasonlóan én vásároltam, tehát ami ebben a videóban elhangzik, az az én független véleményem. Hogy ez a jövőben is így maradhasson, arra kérnélek benneteket, hogyha megengedhetitek magatoknak, akkor támogassátok a csatornámat a Patreonon vagy a PayPal-on keresztül. Én ameddig csak tehetem, a közösségi finanszírozás erejével szeretném biztosítani a függetlenségemet, és hát gondolom ti sem szeretnétek termékbemutató videóknak álcázott, fizetett hirdetéseket nézni a YouTube-on, hanem muszáj. Ameddig csak lehetséges, én szeretném ezt elkerülni, hát máskülönben nincs igazából értelme ezt csinálni, nem igaz? A D30 Pro-ban 4 darab Cirrus Logic CS43198-as DAC chipet épített be a Topping, ami elképesztően alacsony, 900 teljes harmonikus torzítás mellett teljesen szimmetrikus kialakítást tesz lehetővé.
A 900 000 százalékos torzítás egyben azt is jelenti, hogy ez a DAC képes az eredeti hangot 99,99991%-os pontossággal reprodukálni, ami egyébként egy meglehetősen szellemes marketing megközelítés a Topping részéről. Hát hiába ez van, amikor a marketing anyagot is a mérnökök írják. Nyilván értelmetlen a teljes harmonikus torzítás mértékéből a hangreprodukció minőségére következtetni, főleg, hogy a teljes harmonikus torzítás egy bizonyos szint alatt már nem igazán járul hozzá érdemben a hangminőség javulásához. A kapcsolódó kutatások egyébként még ennél is megdöbbentőbb számokat dobnak fel. Például a tesztben résztvevő emberek nagy része csak akkor hallotta meg a 10% alatti THD-t, ha a frekvencia magasabb volt 500 Hz-nél. 40 Hz-es tesztjelnél meg a 100%-os torzítás miatt sem panaszkodtak a tesztalanyok. Végül a teszthangoknak el kellett érnie a 8 kHz-et, hogy például 1% torzítást érzékeljenek a kutatásban résztvevő tesztelők. Szóval ennek az értéknek az igazi jelentősége erősen függ az egyéntől, a frekvenciától és a hangerőtől, és ez is jól mutatja, hogy azért ne ez alapján, a paraméter alapján vásároljunk hifit, mert azt az értéket, amitől az egésznek nincs jelentősége, ma már nagyon sok eszköz simán megugorja. A jelzaj viszonya ennek a DAC-nak amúgy 120 decibel körül alakul, ami ugyancsak egy kimagasló érték, azt figyelembe véve, hogy az átlagember füle a -115 dBFS-nél halkabb hangokat már képtelen meghallani, a zajszintje pedig ennek a DAC-nak meg ez alatt az érték alatt végződik 5 decibellel. A Topping által közölt műszaki paramétereket egyébként független mérésekkel is igazolták, tehát nem marketing bullshitről van szó, hanem reprodukálható értékekről. A 4 darab DAC chipnek az egyik előnye, hogy 8 teljesen szimmetrikus csatornát kapunk, amelyeket ezután a Topping mérnökei párhuzamosítással párba rendeztek, így bár összesen csak 4 teljesen szimmetrikus csatorna marad, viszont cserébe ez az elrendezés sokat javít a DAC hangminőségén. Ezt a 4 csatornát osztják szét ezután az egy pár teljesen szimmetrikus XLR és az egy pár aszimmetrikus RCA kimenetek között. Szóval első hallásra ez a 4 darab DAC chip egy sztereó rendszer igényeihez képest túlzásnak tűnhet, de a rendelkezésre álló csatornák okos felhasználásával az analóg teljesítmény kompromisszumok nélkül maximalizálható. Így érhették azt el, hogy gyakorlatilag nincs különbség hangminőség tekintetében az XLR és az RCA kimenetek között, igaz, a 2 méter fölötti hosszúságú kábelek esetén az XLR kimenet még így is egy jobb választás lehet a zavarvédelme miatt. Az USB bemeneten érkező jeleket most is a jó öreg XMOS chip dolgozza fel, amelyhez Linux vagy macOS operációs rendszer alatt nem kell drivert telepíteni, Windowsra pedig letölthető a The Sycon által finom hangolt ASIO driver. A jitter értéke bármely digitális bemenetet használva -140 decibel alatt marad, ami ismét egy kiváló érték, főleg, mert a DAC-ok általában optikai vagy koaxiális digitális bemeneteken rosszabbul szoktak teljesíteni a jitter teszteken, mint az USB bemeneten. A DAC USB-n keresztül képes egészen 32 bit 384 kHz-es mintavételi frekvenciáig PCM jeleket fogadni, valamint natív módon DSD 256-ig, és DSD over PCM módon pedig DSD 128-ig DSD forrást fogadni. A koaxiális és az optikai digitális bemeneteken keresztül ezzel szemben csak 24 bit és 192 kHz PCM lehetséges, valamint kizárólag DSD over PCM formátumban DSD 64 a maximális felbontás DSD forrásjelnél.
A DAC beépített kapcsolóüzemű tápegységgel rendelkezik, amely minőségére a korábban említett mérések elegendő bizonyítékot szolgáltatnak. Bár a kapcsolási zaj nyomait felfedezhetjük a különböző grafikonokon, de ezek bőven a -115 dBFS alatti értékeken tetőznek, ami miatt nincs sok értelme aggódni. Valószínűleg egy lineáris tápegységgel ezek a zajok tovább csökkenthetőek lehetnének, de ezt műszaki szempontból nehéz észszerűen megindokolni, viszont a bennünk élő, a régi világ alapvetéseihez a ragaszkodó audiofil biztosan jobban aludna, ha a D70S-hez hasonlóan egy lineáris tápegység került volna a D30 Pro-ba is. Mivel a D50S még egy viszonylag jó minőségű lineáris tápegységgel sem tudta igazán megszorongatni a D30 Pro-t, ezért talán nem túlzás azt állítani, hogy felesleges pénzkidobás lett volna egy lineáris táppal, és emiatt egy nagyobb dobozzal gyártani a D30 Pro-t. Aki ezen nem tudja túltenni magát, annak ott a D70S, de a több mint egy hónapja tartó teszt során engem egyszer sem zavart igazán ez a körülmény. Ha egy kapcsolóüzemű tápegységet jól terveznek és építenek meg, akkor az felveheti a versenyt egy lineáris tápegységgel, és úgy tűnik, a topping ebben most nem hibázott. A DAC egy nagyon egyszerű fehér kartondobozban érkezett, amelyben a DAC-on kívül egy IEC tápkábelt, egy USB kábelt, egy távirányítót, egy felhasználói kézikönyvet, valamint egy garanciafüzetet találunk. A távirányító a szokásos egyszerű műanyag darab, amelyet a topping más termékei mellett is megtalálhatunk. Maga a D30 Pro DAC egy viszonylag egyszerű vonalvezetésű, de kellően masszív alumínium dobozba lett beépítve, ahogy azt megszokhattuk a toppingtól. A kezünkbe fogva a méretéhez képest súlyos darabnak tűnik, a ház merevsége pedig példaértékű. A fekete és ezüst színben is elérhető készülékház előlapja finoman le van kerekítve, és az előlap nagy részét a narancssárga színű ledekkel operáló kijelző és a nagyon jó visszajelzéssel rendelkező multifunkciós tekerőgomb foglalja el. A kijelző narancssárga szegmensei és feliratai nagyon jól néznek ki élőben, nem tudom, hogy ez mennyire jön át a kamerán keresztül, de igazi retro feelingje van, és nagyon kontrasztos, távolról is jól olvasható darab. A D50S egér moziához képest mindenképpen előrelépés. A hátlapon található két valódi szimmetrikus XLR kimenet, két aranyozott aszimmetrikus RCA kimenet, egy koaxiális és egy optikai digitális bemenet, valamint egy USB bemenet. A sort a hátlap jobb oldalán található a főkapcsolóval egybeépített szabvány IEC tápbemenet zárja. Az első kritikát ezen a ponton tudnám megfogalmazni, mert nem teljesen értem, hogy egy bekapcsoló gombot miért nem lehet az eszköz elejére rakni, hogy ne hátul kelljen azt kitapogatni. Értem, hogy ez elsősorban egy asztali DAC, de ha valaki esetleg a hi-fi rekében szeretné használni, ahol esetleg szűkös a hely a komponens felett, akkor elég bonyolult mutatvány kibekapcsolni ezt az eszközt. Ez a helyzet tovább súlyosbodik akkor, ha nem a gyári IEC tápkábelt akarjuk használni, hanem egy komolyabb darabot, amelyen az IEC dugó mérete lényegesen nagyobb a gyárinál, mert így az a dugó egyszerűen kitakarja a bekapcsoló gombot. Persze még így is megoldható a kapcsoló működtetése, de ez nem valami felhasználó barát megoldás, és ebben az árkategóriában azért már illene erre is odafigyelni. A DAC analóg kimenetei szabadon konfigurálhatóak, tehát be lehet állítani, hogy csak az XLR kimeneteken, csak az RCA kimeneteken, vagy mindkettőn egyszerre küldjön ki jelet. Ez egyébként a DAC bekapcsolása után a multifunkciós gomb segítségével szabadon állítható, akár használat közben is. A DAC-ot használhatjuk előerősítőként is, ami akkor jöhet jól, ha például aktív hangsugárzókon szeretnénk ezt használni, vagy ha egy végfokot szeretnénk a DAC után kötni, amelyen nincs külön hangerő szabályzó gomb, és emiatt a DAC-on szeretnénk szabályozni a hangerőt, akár a mellékelt távirányítóval. Amennyiben erre a funkcióra nincs szükségünk, mert amúgy is az erősítőnkön állítjuk a hangerőt, akkor az úgynevezett szerviz menün keresztül a hangerő szabályzást teljesen kikapcsolhatjuk.
Tehát ez a DAC használható előerősítő vagy DAC módban is, de ezt nem tudjuk menet közben változtatni, csak a szerviz menün keresztül, amit úgy érhetünk el, hogy a DAC-ot kikapcsoljuk, ezután pedig a multifunkciós tekerőgombot benyomva tartva kapcsoljuk azt be. A szerviz menüben ezen kívül még például a PCM lejátszás során használt aluláteresztő szűrők karakterisztikáját is módosíthatjuk az ízlésünknek megfelelően, valamint a kijelző fényerejét is beállíthatjuk több más paraméter mellett, de ezeknek a funkcióknak a nagy része a távirányítóról is elérhető a normál használat során. Egyedül csak az előerősítő és a DAC mód közötti váltást lehet kizárólag a szerviz menüből megváltoztatni. Ellenben azt mindenképpen jó dolognak tartom, hogy a távirányító használata nélkül is az összes funkciót el tudjuk érni. Apropó aluláteresztő szűrők. Ahogyan a D50S esetében is nem igazán hallok különbségeket a különböző szűrőbeállítások között, szóval a tesztelés során alapvetően a gyári beállítást használtam. Na de térjünk rá a legfontosabb kérdésre. Hogyan teljesít a D30 Pro a D50S-hez képest? A D50S önmagában egy nagyon erős csomag már annak, aki alapvetően szereti az ISS DAC chipek transzparens karakterét. Őszintén szólva én korábban nem voltam teljesen kibékülve a Cirrus Logic DAC-ok hangjával, nekem valahogy mindig egy kicsit mesterkéltnek tűntek. Na most ebből semmi nem igaz a CS43 198-asokra. Hozzák ugyanis a D50S-ben is megtalálható lendületes, transzparens és természetesnek tűnő karaktert egy fontos csavarral. A mély és mély-közép tartomány a D30 Pro-n sokkal testesebb, teltebb, mint a D50S-en, úgy, hogy közben a mély hangok nem veszítik el a kontrolláltságukat. A D50S is valósághűen mutatja meg például egy nagy bőgő hangját, de a D30 Pro emellett ugyanennek a hangszernek öblösséget is ad, úgy, hogy közben az nem mászik rá az egész hangképre, és a hangszerek szeparációja és térbeli elhelyezkedése pontos marad. A szeparációval egyébként a D50S-nél sem volt különösebb probléma. A színpad is hasonló kiterjedésű mindkét DAC-nál, de a D30 Pro-nál könnyebb kiszúrni a hangszereket a háromdimenziós térben. A középső tartomány hasonlóan részletes mindkét DAC esetében, de a D30 Pro vaskossága itt is megmutatja magát, és sokkal jobban érzékelni a hangszerek kiterjedését és grandiózusságát. Az egész hangkép pontosabbnak és koherensebbnek tűnik. A D50S-nél olyan, mintha egy nagyon vékony fátyol lenne a hangsugárzók előtt, amíg ezt a D30 Pro-nál egyáltalán nem érzékelni. A magas hangoknál sokkal kisebb a különbség, de a D30 Pro-nál az erősebben kihangsúlyozott S és S hangok kevésbé fárasztóak a fülnek, sokkal szebben le vannak kerekítve, amíg a D50S-nél ugyanezt a finomságot csak egy jó lineáris tápegységgel és a Muses 8920D műveleti erősítő bevetésével tudtam csak megközelíteni. Igaz, akkor nagyon apró ez a különbség, de még mindig ott az előny a D30 Pro oldalán, minden kétséget kizáróan. Egyébként ezek a különbségek inkább a szellősebb, élő hangszeres zenéknél és a kifogástalan minőségű felvételeknél jelennek meg karakteresen, amíg a modern zsánereknél, amilyen az elektronikus zene, pop-rock, ez a differencia sokkal kisebb és nehezebben észlelhető. A D50S-sel nagyon jól meg lehet közelíteni a D30 Pro hangminőségét, ha nem egy mobiltelefon töltőről vagy a számítógépünk USB portjáról kapja a tápot, hanem egy megfelelő minőségű lineáris tápegységről, valamint ha a gyári Eleme 49420-as műveleti erősítőt kicseréljük valami finomabb darabra, csak hogyha ezeknek a fejlesztéseknek az árát hozzáadjuk a D50S árához, akkor már nem túl racionális választás a D30 Pro ellenében.
és ezek nélkül, a módosítások nélkül pedig a D50-es hallhatóan elmarad a D30 Pro-tól, főleg ha el tudjuk engedni a D30 Pro-ba épített kapcsolóüzemű tápegységgel szemben érzett felesleges aggodalmainkat, valamint azt a tényt, hogy a D30 Pro nem rendelkezik beépített Bluetooth vevővel, amíg a D50-es pedig igen. Aki 100 és 200 forint között keres egy jól megépített, jó hanggal rendelkező dakot, annak a D30 Pro-t bátran tudom ajánlani, ráadásul, amíg a D50-es koaxiális digitális bemenete, hát mondjuk úgy, hogy válogatós tud lenni, addig ezt a D30 Pro esetében egyáltalán nem tapasztaltam. Tehát a D30 Pro ebben az ásávban mindenképpen egy új referenciát állít fel, és ha nincs szükségetek az MQA-re és a Bluetooth-ra, akkor én akár a D70S alternatívájaként is el tudom képzelni, főleg azért, mert a D70S hangminőség tekintetében annyival semmiképpen nem jobb, mint amennyivel többe kerül. Ha van kérdésetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor tegyétek fel a videó alatt, vagy a Discord szerveremen. Amennyiben tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig még nem tettétek meg, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok azt a Patreonon vagy a PayPal-on keresztül. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket!